Hajrá, Anita! Ez az Anita! Amikor rohan feléd a kéz alatt menjen a lány. Ez az! Az! Szép volt! Nagyon jó ez az utat, csináld így. Fél perc van még. Gyerünk, fél perc, gyerünk a Zárt maradsz, Zeli! És indul ez az! Kezdődés a magyar! Ne hagyd, hogy jöjjön! Az a baj, hogy húzod magadra, ne induljon el! Figyelj, figyelj! Azaz. És akkor láb. Nagyon jó. 15 másodperc. Láb után két! Bám, bám, gyerünk! Nagyon szép! Ez az Anita! Ez az! Szép vagy, Anita! Szép volt, Anita! Következő mérkőzés az egyes állások, 90-es, úgy is a piros,